Üdvözlök mindenkit a Method Suli novemberi epizódjában. Az előző részben egy olyan nagyhalas technikát mutattam be, amely kifejezetten azokon a vízterületeken működik eredményesen, ahol a halállomány nagy részét nagy testű pontyok alkotják. Ebben a részben is nagy halakra fogok horgászni, de egy olyan vízterületen, ami az előzőnél lényegesen nagyobb kiterjedésű, sokkal több fajta hal él a vízben, és egy totálisan más stratégiát kell ahhoz alkalmazni, hogy a tóban élő nagy testű pontyokat sikeresen horogra lehessen csalni. Ez a vízterület nem más, mint a mögöttem található fantasztikus, csodálatos maconkai víztározó, amely biztos vagyok benne, hogy sok horgásznak bakancslistás vízterület. A tározó összmérete több mint 58 hektár, de ahol én most horgászni fogok, az a 38 hektáros fő tározó rész, annak is a gáti szakasza. Legendásan jó horgászhelyez, ahol igazából összeszámolni sem tudnám, hogy hányféle hal akadhat a horogra, de akik féderbotozni idejönnek, elsősorban nagytestű dévérkeszegre, pontyokra, illetve tókhalakra áhítoznak. Annak a stratégiának, amit ma itt be fogok mutatni, az alapját egy olyan pelletkeverék alkotja, amely már nagyon sokszor bizonyított, ám ahhoz, hogy ez itt is működjön, most egy kicsit máshogy kell bekeverni. Azért kell máshogy bekeverni, mert az elmúlt években én nagyon sokat jártam erre a helyre, és olyan tapasztalatokat gyűjtöttem arról, hogy itt mivel lehet igazán eredményesen pontyozni, amelyeket most nektek is szeretnék bemutatni. Mint látjátok, az időjárás ahhoz képest, hogy már novembert írunk, kegyes volt, mert csak kicsit esik az eső, és csak kicsit van hideg, de ahogy elnéztek arra, ott a Mátra mögöttem még ködbe vagy felhőbe van burkolózva, úgyhogy várható, hogy picit még szemerkélni fog az eső, de hát most már az év ezen időszakát éljük, nincs rossz idő soha horgászathoz, csak kevésbé felkészült horgász, hogy készüljetek fel ti is megfelelő ruházattal, hogyha mostanában már horgászni indultok, elkezdett esni az eső, pont jó ahhoz az időjárás, hogy bekeverjük a csalogatóanyagokat. Azt említettem az előbb, hogy sokat jártam idén, egészen februártól kezdve mostanáig. Ez azért van, mert 2 évvel ezelőtt elkezdtem egy olyan kis vállalkozást, amelynek keretein belül lehet velem együtt horgászni, ahol megpróbálom a tapasztalataimat, tudásom egy részét, és természetesen élményt szolgáltatni azoknak, akik szeretnének ilyen pecát. Ezeknek a horgászatoknak egyik meghatározó helyszíne ez a maconkai víztározó, ugyanis sokan szeretnének féderbottal nagy testű pontyot fogni, amelyben tudok segíteni, főleg ezen a vízterületen. Vendégeimmel együtt itt már többfajta időszakban és időjárási körülmények közt pecáztunk, és kivétel nélkül mindig eredményesek voltak ezek a horgászatok. Ez annak köszönhető, hogy megvan itt egy úgymond sablon peca, hogy mit kell itt horgászni, hogy nagytestű pontyokat lehessen fogni szinte bármilyen időszakban. Azonban, mint minden, ez is folyamatosan változik. Ez azért van, mert sokan pecáznak itt, mindig valaki próbál valami újat, ami éppen véletlenül működik, és akkor egész egyszerűen a többiek is átállnak erre. Nyáron többször láttam itt olyat, hogy bojlis sportársak olyan anyagot pomboltak be a vízbe, amely rettentő pirosra festette azt. Én magam nem próbáltam ezt, mert kicsit fázom azért az ilyen nagymértékű aromásítástól, de nem olyan régiben Sajti barátom, aki egyébként visszatérő vendégem, próbálkozott. Ő ilyen kísérletező kedvű horgász, és ami volt nála piros színű aroma, amelynek meghatározója egyébként ez a Red Devil volt, ami ide ki van téve, összelocsolt mindent egy tálba, és amivel letettünk, azt így befestette és beízesítette. Én kicsit féltem ettől, hogy mi fog történni, de mivel már délután volt, és már túl voltunk jó pár nagy testű halon, ezért engedtem ennek, hogy ezt így művelje, és beetettem ezzel. Meglepő volt, egyszerűen meghökkentő volt az a hatás, amit ezzel elértünk. Az addig csak immelámmal táplálkozó pontyok olyan szinten vetették rá magukat az etetésünkre, hogy ilyen pillanatok alatt alakultak ki a kapások. Úgyhogy érdemes odafigyelni ezekre a dolgokra, hogyha ilyet lát az ember, mert a legtöbb ilyen nagyon eredményes horgász technika és ilyen recept a véletlen műve. Most is ez történt, ezt fogom nektek most bemutatni. Nem véletlen az, hogy 2 különböző keverőtál van itt előttem, ugyanis lesz egy pelletkeverék az etetéshez, és lesz egy pelletmix a metodkosárba való töltésre.
Ugye nem meglepő már az, hogy ezen a vészleten is elsősorban pelleteket kell használni ahhoz, hogyha szelektív pontyhorgászatot szeretnénk folytatni. Ami itt bedobásra kerül, az Kárt Mikropellet Mix Uni Plus Classic, 2 mm-es változat, ebből 2 csomag, és ez kerül kiegészítésre 4 mm-es unival. Azért kell ez a keverék, mert egész egyszerűen az ilyen nagy testű pontyokra, meg hát szinte már bármilyen pontyokra állóvízi körülmények között ennél jobb csalogatóanyagot nehéz találni, és mivel itt nagy mennyiségben kerül be a vízbe, ezért használok olyat, ami ugye nem tisztán univerzál, hanem keverve van klasszikkal. De ez csak az alapmix, ugyanis ehhez kerül aroma, méghozzá nagy mennyiségben, Tornado Aktivátor Spray Red Devil. Ezt ugye elsősorban a kosaraknak az utóaromázására szoktuk használni metodpecánál, de most ez a 2 flakon egy az egyben rákerül erre a keverékre, vagyis hát pontosabban abba a vízbe, amivel ezt be fogom keverni. Na de ezt el is készítem akkor most. Ezt az egészet ide beleöntöm ebbe a keverőtálba, a 2 csomag Classic Plus Unit. Csak kicsit nehezen mozog a kezem, mert hát amellett, hogy szemerkél folyamatosan az eső, még legalább hideg is van. Így. És ebbe kerül bele mindösszesen fél csomag 4 mm-es. Nem kell ennél több nagyot beletenni, mert azért szeretném megfogni is a halat, nem csak jól lakatni. Ez így kész is. Erre kerül rá valamennyi víz. Ugye mindig visszatérő kérdés az, hogy mennyi vízzel kell bekeverni ezeket a pelleteket. Nos, erre nem lehet fixen mondani semmit. Hiába is szeretnétek azt hallani, meg sokan szeretnék azt hallani, hogy ehhez kell most hozzátenni mondjuk 750 ml vizet, az nem állná meg a helyét. Ugyanis minden időjárási körülményekben teljesen más mennyiségű vizet vesz fel, most a szemerké, az eső, ez is áztatja valamilyen szinten, meg hát ezek a pelletek lassan szívják meg magukat. Ezeknek idő kell. És ugye ahogy szívja befelé a vizet a pellet, úgy szárad a külső rétege. Ráadásul még ha süt a nap, akkor még gyorsabban szárad. Szóval ezeket készre bekeverni nem lehet. Ezeket folyamatosan gondozni, ápolni kell, teszegetni rá a vizet napközben, és ügyelni arra, hogy mindig csillogjon a felszíne. Mert ha csillog a felszíne, az azt jelenti, hogy meg van ázva a külső réteg, tehát összetapad a pellet. Nem csak azért áll össze, mert a már felázott, belülről felázott pelletszemek deformálódnak, és ezáltal összeállnak, hanem azért tapad össze, mert a felületük is nedves. Erre nagyon figyeljetek oda, ez nagyon fontos. Na, erre teszek most valamennyi vizet, így, és erre ráöntöm ezt a 2 flakon aromát. Ezek kivonatok, tehát rendkívül intenzív színt és ízt biztosítanak, de itt ezen a vízterületen erre van szükség. Így. És ezt elkeverem. Ugye, mint mondtam, ritkán aromázok ilyen mennyiségben, és óvaintelek titeket attól, hogy ezt olyan vizen dobjátok be, ahol nem vagytok biztosabb benne, hogy ez működik, mert ott sajnos a fordítottját is el lehet érni. De itt ezen a vizen ezzel nem tudunk mellélőni. Ez fest mindent, tehát jól látható, hogy a kezem is befogja, de hát most az annyi baj legyen. Jó. Teszek még rá egy pici vizet, és aztán hagyom pihenni, és addig bekeverem azt, ami a kosárba fog kerülni. A metodkosárba való keverék az úgy néz ki, hogy abba kell tenni egy csomag Kárt Mikropellet Aquagarant Mix Univerzált, 2 mm-eset. Ez egy jó erős pellet, tehát magas fehérje tartalmú. Ezt most nem keverem klasszikkal, nem tisztán kerül bele. És kiegészítem 2 doboz Four Seasons Method Pellet Mix őszi változattal. Ezek ugyanis tartalmaznak mindenféle nagyobb szemcsét, tartalmaznak persze kisebb szemcsét is, színes morzsákat, amelyek azért felhívják a figyelmet az etetőkosárra, hát illetve a metodkosárra. Ebbe nem kerül bele plusz aroma. Azért nem kerül bele, mert ezt tudom menet közben is aromázni. Tudom géllel kezelni a töltetet, tudom sprével kezelni a töltetet, mind a kettő hasznos lehet, de az elején nem akarom elvinni egy irányba a keveréket, majd később tudom ezt alakítani. Nyilván, hogyha az, amivel etetünk, az ennyire aromás,
akkor erre is biztos, hogy fog kelleni, méghozzá több, mint arra, de mondom, ezt menet közben én magam tudom irányítani, hogy sprével vagy géllel szeretném elérni azt az állagot, illetve azt a végeredményt, amely fogósnak bizonyul éppen aznap, amit még nem tudok, hogy milyen lesz, de majd kiderül. Így, erre is kerül valamennyi víz, ezt folyamatosan kell majd peca közben hozzáadagolni. És akkor ezt is kicsit félreteszem pihenni. Egy 5 percet még ebben a nedves nyírkos időben is állni kell hagyni ezeket a pelleteket. Letelt az 5 perc. Bocsánat, hogy felvettem a kapucnit, de megint szemetel az eső. Kezdenek megázni már a pelletszemek, de még mindig nem végleges ez az állag. Ez még változni fog egész nap. De ha már összenyomom, akkor már alkalmas arra, hogy beletöltsem abba a kosárba, amivel az etetést fogom végrehajtani. Míg a másik keverék, ami ugye a metod kosár töltésére szolgál, azért látszik a kettő közt a különbség, hogy ezt mennyire megfestette az aroma, ez pedig mennyire barna. De ezt is megfogja majd, csak ezt lokálisan. Ebben még kell egy kis vizet tenni, de alapvetően már el tudom kezdeni a horgászatot. Azonban itt a peca egy ilyen metodos keresőhorgászattal szemben, mint amit előző az otthonbeli részben láthattatok, nem azzal kezdődik, hogy bedobok, hanem azzal, hogy készítek egy alapozó etetést. Ezt fogom nektek a következőkben megmutatni.
Úgy látom, hogy ebben a hidegben ez a tokhal volt a leggyorsabb, aki az etetésre ért. Vannak ennél lényegesen nagyobbak is ebben a tározó részben. De hát így elsőre szerintem nem rossz. Óvatosan kell itt a köveken, mert könnyű megcsúszni. Aztán hoppácska lesz belőle. Na. Jó, mindjárt mehetsz. Na, nézd. Mehetsz, ha gondolod, azaz. Na, gyerünk, menjél. Az se baj, ha úszol. Azaz. Na, mehetsz. Visszadobtam a 395-öset. Ahogy letettem, el is húzta a 425-öset valami. Bár attól tartok, hogy ez, ha ponty is, akkor se túl nagy. De lehet, hogy a tóban élő kapitális dévérkeszegek közül az egyik. Viszont átment a másik alatt, úgyhogy kicsit szövök, fonok. Jó. Szerintem megoldottuk. Aha. Jújjúj. Ennek a pályaszakasznak a jellegzetessége, hogy ilyen átlagméretű ponty ritkánokat horogra, azok általában kiszorulnak innen oda a sekélyebb részekre. De hát mivel ugye fogy a víz a tározóból még most is, ezért összeszűkül ide most mindenféle hal. Úgyhogy lehet, hogy ez egy kisebb ponty lesz talán. Vagy még egy tokhal. Nem tudom, milyen halat fogtam, ez érdekes. Mert a nagy pontyot azért úgy érzi az ember, hogy az úgy makacskodik, de hogy ez mi? Ponty. Ponty lesz, az biztos. Megyek lemeríteni. Nagyon fontos, amikor ilyen sekély vízbe horgászunk, hogy legyen egy hosszú merítőnyelünk. Ez, ami nálam van, az 5 méteres brutál kárp, viszont csak 4 méterbe használom. És nektek is azt javaslom, hogyha ilyen nagyméretű merítőfejet akartok mozgatni, akkor inkább az 5 métereset válasszátok, és az első tagot ne használjátok, mert különben azt azért nehéz mozgatni azt a nagyméretű fejet. Így, hogy 5 méteres a nyél, és 4 méterbe használom, így annyira erős, hogy még ezt a nagy bojlis fejet is kényelmes és könnyű vele mozgatni. Hát csak mindig ellenkező irányba megy a halom. Jó! Fú! Ez az. Egy, kettő, három. Fúha! Megnőtt Mikkiért. Jaj! Erről beszélek mindig, hogy metodhorgászat során az a jó pelletkeverék, ami a fárasztás után még egy kicsi van a kosárba. Ha ez nincs, és ott bent kirobban a kosárból annak a tartalma, akkor egész egyszerűen ponty nem találja meg. Tehát az a teória, hogy az a kaja jó féderezni, ami nem marad benne a kosárba, ez megállja a helyét, ha open-endes klasszikus féderezésről van szó, de ez metód. Itt ezen a kosáron múlik minden, ezt kell megtalálni a halnak, mert ebben van a csali. Ez olyan kaja kell, amiben nem marad a kosárba. Pont. Ez ilyen egyszerű. Na, lássuk, mit fogtam. Gyönyörű aranyszínű tőponty.
Nagyon fickándozna még. De nézzétek, mekkora lapát van ott hátul. Nagyon szép hal. Az ilyen méretű halak rendkívül gyorsan elfogyasztják azt az etetést, amit bedobunk neki, úgyhogy ezt mindenképpen pótolni kell. A következőben szeretném azt részletezni, hogy hogyan áll össze itt a Maconkai gáton a horgászat stratégiája, mert oké, hogy etetünk, de nem mindegy, hogy mikor, és az sem mindegy, hogy mennyit. És ami legfontosabb, elmondom, hogy ennek mi az oka, legalábbis szerintem. Na, te meg menjél vissza. Arra. Ugye ennek a vízterületnek a sajátossága az, hogy nem csak a rezgős picces horgászok látogatják előszeretettel, hanem a nagyponty horgászok, tehát a bojlis horgászok is. Nagyon sok bojlis horgászverseny van, és a tó egy része ezeknek, tehát a bojlis pecásoknak a kiszolgálására lett kialakítva. Ez a gáti szakasz, ez is népszerű a nagyponty horgászok közt, és ugye jellemző még az is erre a vízre, hogy itt nem lehet behúzni, tehát a dobós pecát kell alkalmazni mindenkinek. Mit jelent ez? Miért fontos ez? Hát azért, mert emiatt a halak szerencsére nem 150 méterre vannak beszoktatva, hanem egészen pontosan, mivel mindenki dob, ezért ez a kényelmesen elérhető 100, 110, 120 méter az, ahol folyamatosan enni kapnak. Itt a bojlis horgászok is általában szponba letetnek, vagy dobócsővel, és emiatt a halak így hozzászoktak ahhoz, hogy akkor van kaja, amikor valami becsobban a fejük felett, és akkor lehet kajálni, lehet enni. Éppen emiatt fontos az, hogy féderhorgászat során se csak bedobjuk oda a végszelékünket valahova, mert egész egyszerűen ez nem váltja ki a halból a táplálkozási ingert. Ránézek a vízre, és biztos vagyok benne, hogy ha oda dobnám be mondjuk 115 méterre a végszelékemet, akkor tuti biztos, hogy 3 méteren belül lenne ott egy ponty. Azért vagyok ebben biztos, mert ugye kicsi a víz, szűkül össze az élettere a halnak, egyre nagyobb egyedszámban található itt meg a mélyvízen, biztos, hogy van ott hal. De azzal, hogy becsapol itt mellette egy ekkora kosárka, tulajdonképpen leér oda a fenékre, és előbb-utóbb egy keszeg felköti magát rá, mert a pontyból ez nem vált ki táplálkozási ingert. Az vált ki belőle, ha bedurran a szpomb, vagy az etetőgombóc, és lehet szedegetni, ami bejutott. Én ezt úgy képzelem el, hogy ezek a nagyméretű pontyok véletlenül nem is a fenéken tartózkodnak, lehet, hogy nem is fenék közelben, hanem valahol félvizen, és hogyha potyogott le a kaja, akkor lebuknak, táplálkoznak, felszedik, ami megtalálható ott, és aztán visszaemelkednek. Éppen ezért tök fölösleges bedobni egyszerre egy vödör etetőanyagot, mert hiába dobunk be nem egy vödört, hanem 10 vödörrel oda, azt is körülbelül fél óra alatt feltakarítják. Ha nem a pontyok, akkor a keszegek vagy egyéb más halak. Itt, ezen a vízterületen a folyamatosság és az etetési ütem, az etetési rendszeresség az, ami fontos. Ez annyit jelent, nyilván ez más nyáron, más télen, más ősszel, de mindig kell etetni. Meglepett engem, amikor február végén voltam itt horgászni, hogy már akkor igényelte a hal azt, hogy folyamatosan püföljük, folyamatosan durrogjon be a feje fölött a gombóc. Csak akkor tudtunk akkor is pontyot fogni, amikor etettünk. Nyáron ez még kardinálsabb, akkor sűrűbben kell. Ebben az időszakban, amiben most vagyunk, tehát így novemberben, én azt gondolom, hogy ez a 3-as, 4-es ütem, ez már bőven elég, ez annyit tesz, hogy 3-4 gombócot egyszerre rá kell dobni, majd utána rádobni a metodkosarakat, hiszen akkor a hal lent van, lent táplálkozik a fenéken, vélhetően megtalálja előbb-utóbb a metodkosarat, és meg is lehet azt akasztani. Most az első etetés óta már eltelt kb. 40 perc, ez alatt volt egy tokhal, meg egy ponty. Biztos vagyok benne, hogy tartózkodik még ott hal, de abban is biztos vagyok, hogy igényli már most azt, hogy jusson be még táplálék. Minél több jut be, minél rendszeresebben, annál több hal fog oda összegyűlni, és annál bátrabban fognak táplálkozni a táplálék konkurensek miatt. Éppen ezért most 2 hal után megy rá 3 vagy 4 gombóc, majd újra rádobom a metodkosarakat, és hát nem is 100%-ig, de 99%-ig biztos vagyok benne, hogy lesz rajta hal.
visszajelzés az a halak részéről, hogy ráetetés után milyen gyorsan érnek vissza. Most az előző etetés után kicsit sokat kellett várni. Volt egyébként 2 ilyen hát beleúszás, vagy keszekkapás, nem is tudom, hogy mi lehetett, de egyik se akadt meg. És most ez egy határozott elhúzós kapás, amire bevágtam. De hát kellett egy fél óra, amíg visszamerészkedtek halak a rátetés után. Ez egyértelmű jele annak, hogy túl sok, amit dobtam. Tehát 4-et dobtam rá, következő etap azt hiszem csak 2 vagy 3 dobás lesz. Egész egyszerűen sok, amit bedobok. Hideg a víz, most gyorsan lehűlt, nem szabad túltolni ezt se. Normál esetben a víz színén húznám a halat, lefelé tartott bottal. Annyira alacsony a vízállás, hogy félek, hogy neki húzom valami kőnek a halat. És akkor elbúcsúzunk egymástól. Mondj, gyere öreg bele a hálóba. Jaj! Basszus, alig fér bele, azt a mindenit. Új, mekkora ponty. Hát, azt hiszem több magyarázat nem kell, hogy miért szeretek maconkára járni. Micsoda hal. Azért érdemes megnézni, hogy mekkora szája van ennek a halnak, és ez a horog mégis milyen szépen beült neki. Nem nagy horog, 8-as méretű, Bideme Teamfeeder Method Pro szakál nélküli horog, de irgalmatlan be tud akadni ez a nagy húskampó. Nagy, hát már hogy úgy nagy, hogy egy átlagméretű pontyhoz, mert ő hozzá képest nem nagy. De gyönyörű szépen megfogta a halat, és látható, hogy nem szakadt szét a seb, nem szakadt ki, nem vágta szét a horog, mert vastaghúsú, és ennek a kiakasztása mindössze ennyi. Tehát ezért kell megfelelő horgot választani, hogy a hal ne sérüljön. Hát, hideg ide, hideg oda. Azt hiszem, hogy maconkára bármikor érdemes jönni. Gyönyörű, fantasztikus ponty. Ha megvan ez a jó stratégia, akkor ilyen halakat lehet fogni. Fantasztikus. Nem tudom, mennyi lehet ez, de hamarosan megtudom, mert az ilyen méretű halakat már nem szabad visszaengedni azonnal, hanem szólni kell az ügyeletes halőrnek, hogy jöjjön ki, mérje le, vegye fel az adatait, azért, hogy a statisztikába bekerüljenek, és ráadásul a maconkai úgymond tehát fogási napló vagy a rekordlistába is fel kell ezeket a halakat már vinniük a halőröknek. Gyönyörű hal. Bár az én horgom nem ütött nagy sebet a hal szájában, azért rend a lelke mindennek. Érdemes lekezelni azt a kicsit is. Így. Látszik egyébként, hogy kagylónélme nagyon sárga itt. Na, gyerünk. Így, most szépen lekötjük ebbe a lebegő mérlegelő hálóba. Aztán majd amikor jönnek a halőrök, ők lemérik. Jaj! Alig helyeztem biztonságba a pontyot, ez a másikat is elragadta valami. Ott van a víz tetején már fönn. Mondjuk azért mesekély a víz, de legalább megakadt. Hát ez nyáron történik, akkor valószínűleg itt csattogott volna a bot lefelé a köveken. De nem nagyon volt kiengedve a fék. Most ezt megúsztam. Attól zseniálisak ezek a kajvóbotok, azon kívül, hogy a dobásbiztonságot az eddigi ismeretlen szintre emelik, hogy még ilyen hozban, ilyen erősségben, ilyen dobási képességek mellett is elképesztően rugalmasak. Tehát az, hogy ezt a 8-as kisméretű horgot nem tépem ki a hal szájából úgy, hogy még a fék nem szólalt meg,
Azért ezt nagyon kevés bot tudja. Érzem, hogy nagy hal egyébként. Egész idáig nem nyúltam a fékhez, most is csak azért, mert már a fonott dobóelőke van benne, és az azért már elég rideg. Hát azért szép hal ez is. Azt a mindenit. Hú, mi hal ez is, gyerekek. Látjátok? Ennyi fogott. A horog hegye. A csontba akadt be neki, és nem ment mélyebbre, csak ez, és nem hajlott ki a horog. Ennyi kivenni. Ennyi múlt ennek a nagy halnak a fárasztása. És nem nyílt ki a horog. Basszus. Hát lehet, hogy ez nehezebb hal, mint a másik. Ez a kis gömböc. Hát látszik az ugye, hogy ezek a halak enni jönnek ide. Tehát akkor tudjuk őket megfogni, horogra csalni, ha úgy tudjuk oda lokalizálni őket a horgászainkra, hogy enni jöjjenek. Ő pedig, hát nézzetek rá a pocakjára, ő enni akart. Térjünk rá arra a nagyon fontos dologra, hogy milyen felszereléssel érdemes itt a Maconkai víztározón pecázni. Ezen a tavon ugye egyrészt a nagytestű halak miatt kell olyan felszerelést használnunk, amely bírja a megterhelést. A másik fontos dolog pedig az, hogy a meghorgászható távolság miatt kell olyat választanunk, ami alkalmas arra, hogy egyáltalán elérjük az ott élő halakat. Ugye azt a távolságot, ahol a halak megtalálhatók, elsősorban nem mi, már hogy rezgőspicces horgászok, hanem a nagypontyhorgászok határozzák meg. Mint mondtam, ők nagyjából ilyen 100-110-120 méterre szpombolnak, hiszen dobóspecát tudnak itt alkalmazni, mert csak az van engedélyezve, így aztán célszerű nekünk is oda azt elérni. Viszont itt az elérhető távolság mellett nagyon nagy hangsúly kap a pontosság. Szerintem féderbotos horgászatnál, azzal a technikával, ami most bemutatásra kerül, teljesen mindegy, hogy 100 vagy 105 vagy 110 méterre műveljük ezt. Sokkal, de sokkal fontosabb az, hogy mindezt pontosan csináljuk. Mert hogyha nem pontosan csináljuk és szétszórjuk a halat mondjuk egy nagyobb távolságon, akkor azzal nem érünk el semmit. Ha nem tudjuk azt szépen megdobni, meghorgászni, szépen a kosarat ráhelyezni a vízre, nem érünk el semmit. Itt minden a pontosságon és nyilván a maximálisan ugye a mi erőnkből eredően, illetve a felszerelésből eredendően elérhető távolságon múlik. Ez, amit én most itt horgászok, ez 95 és 100 méter. Azért ez, mert 90 méterre etetek. Azért etetek rövidebbre, mert ugye azt a botot, amivel etetek, egyrészt a nagy tömeg jobban kihúzza a monofil zsinort, kicsit messzebbre megy, másrészt nem magam mögött állítom meg, hanem előre engedem, ezáltal is az már métereket jelent. És ugye a nagy halhorgászatnál nem árt az, ha kicsit az etetés előtt pecázunk. Az a felszerelés, amivel én most itt horgászom, semmiben sem tér el attól, amit az előző epizódban Bonyapusztán használtam. Ugyanazok a botok, tehát Bideomet Teamfielder KV 395 és 425-ös longcast botok lettek megszerelve.
Ugye ezek ettől lényegesen, de lényegesen nagyobb távolság megdobására képesek, de itt nincs erre szükség. Itt azért kellnek ezek a botok, hogy ezt a távot tűpontosan lehessen meghorgászni, ráadásul olyan bot legyen a kézbe, amivel a kapitális halakat is nagy biztonsággal ki lehet fárasztani. Rugalmas, erős, ez a kettő egyébként ritkán passzol össze, hogyha botokról van szó, de ahhoz, hogy én ezt a kisméretű horgot, mert azért valljuk meg őszintén, egy 8-as méretű szakál nélküli horog, az 10-15 kilós halak horgászatánál már kicsinek mondható, de ahhoz, hogy ezt a horgot én ne tépjem ki a hal szájából, még a sekély vízbe se, ahol itt oldalazik a hal, és már szinte leér csórikámnak a hasa az ajzatra, ne tépjem ki a hal szájából, ahhoz kell egy olyan rugalmas bot, ami kidolgozza ezeket a váratlan erőhatásokat, amikor belazul, vagy nagyon megfeszül a felszerelés. Szóval ezek a Kaiwo botok ezt tudják, és tökéletesek arra, hogy itt a maconkai víztározón ezt a kívánt távolságot megdobjuk. Aztán, hogyha valami miatt nem működik az etetésen történő horgászat, mert lehet ilyen egyébként extrém esetekben, akkor van a kezünkben egy olyan fegyver, amivel akár elérhetjük azt a 120, 130, 140 méteres távolságot, ahova ilyenkor bemozdulnak a halak. De normál esetben ez a 100 méter pontosan meghorgászva sokkal, de sokkal eredményesebb, mint a 120, 130, 140 pontatlanul. Az orsó, ami most a botokra került, illetve nem is került, mert már rajta volt, hiszen az előző hónapban is ezeket használtam bonnyapusztán, az a Master Longcast orsó. Ezeknél jobb távdobó orsó nem kell ezekhez a botokhoz, viszont egy jelentős különbség van a felszerelésben, az pedig a főzsinór vastagság. Ugyanis ott az volt az előírás, hogy minimum azt hiszem 30 század milliméteres vastagságonak kellene a főzsinórnak, ha jól emlékszem. Azokkal viszont, az olyan vastag zsinórokkal nem lehet elérni ezt a kívánt távolságot. Éppen ezért 0,22 mm-es max feeder zsinór került föl rá, amelyet természetesen dobóelőkével kell még erősebbé tenni, hogy egyáltalán ezeket az extrém erősen kivitelezett, mert hogy a pontossághoz azért erős dobás is kell, dobásokat bírja, ez nem más, mint fonott dobóelőke. Tehát enélkül egy ilyen pontos távoli horgászat szerintem elképzelhetetlen. Ebből 0,20 mm-es bőven elegendő, nem kell ettől se vastagabb, se vékonyabb. Viszont nagyon fontos, hogy dobókesztyűt használjunk a dobások során. Na de ugye ez a felszerelés az arra alkalmas, hogy horgásszunk. Felmerült a kérdés, hogy mi kell ahhoz, hogy ezt a 90 méteres távot pontosan meg is tudja metetni. Mutatom. Ugye azt említettem, hogy a boilies szakemberek itt spomba letetnek. Ahhoz, hogy a spombot be tudják dobni az általuk kívánt távolságra, speciális felszerelésre van szükség, méghozzá spotbotokkal letetnek. Azonban én ugye rugalmas botokhoz vagyok szokva. Hogyha egész nap végigdobálom a napot ezekkel a Kaiwo botokkal, akkor ha közben fel kéne vennem egy ilyen erős spotbotot etetés céljára, egész egyszerűen nem menne vele pontosan a dobás. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, nekem egész egyszerűen kell egy kis idő, míg átáll a karom, átállok az erősebb, durungabb botokra. Éppen ezért kell egy olyan felszerelés a pontos horgászat kivitelezéséhez, ami hasonlóan rugalmas, mint azok a botok, amikkel pecázom, viszont lényegesen, de tényleg lényegesen nagyobb a terhelhetősége és a dobósúly tartománya. Hát immár ez is elérhető, és ezt a tulajdonságot, ezeket a tulajdonságokat elsősorban folyóvízi botok tudják, hiszen ott szükség van rugalmasságra a kifogható halak biztonságos fárasztás érdekében, de szükség van a stabilitásra, az erősségre ahhoz, hogy a nagy tömegű kosarakat be lehessen dobni. Nos, most nem olyan nagy tömeget dobálok, hiszen ez a kosár, ez megtöltve nem képvisel akkora tömeget, mint mondjuk egy folyóvízi kosár, ami lehet akár csak az öntömegét tekintve is 300 g. Viszont ezt távolra kell eldobni. Ezt 90 méterre kell eldobni pontosan. Ehhez, amit én most használok, az a Kaiwo bot családunk egyik új tagja, az Extreme 500 River Feeder névre hallgat. Egyébként a jelzése az 395-ös EXH. Ez a bot, mint említettem, kifejezetten folyóvízi felhasználásra készült, de az ilyen esetekben is kitűnően alkalmazható, hiszen rugalmassága miatt rendkívül könnyű vele dobni, nagyon pontosan lehet vele dobni, szépen lehet ezt a nagy gombócot oda beérkeztetni az etetésre, hiszen a víz nem olyan mély, nem csobban akkorát, mint egy atombomba, tehát gyönyörű szépen pontosan lehet vele dobni, és ezért kell ez a rugalmas bot, és nem egy ilyen erős spomboláshoz is alkalmas bot, mert itt az etetés minősége is legalább olyan fontos, mint a pontosság és a távolság. És most el is jött az idő, hogy etessek, mert már rég volt dobva neki kaja,
még a végén odébb úsznak ezek a kis pikkelyesek. Mint azt említettem, mindenféleképpen használjunk dobókesztyűt, akkor is, amikor a megtöltött metodkosarat dobjuk be, de még fontosabb, hogy amikor etetünk, akkor legyen rajtunk vagy dobóúj, vagy dobókesztyű, mert ez az erős fonott zsinór, ez dobás közben, hogyha megcsúszik a fék, vagy valami baj történik, képes elvágni az ujjunkat. Vigyázzunk magunkra, ha lehet. Az alkalmazott végszerelékek közül először azt szeretném bemutatni, amellyel az etetés történik. Ez is nagyon fontos, ezért térek ki rá részletesen. A főzsinór után egy 0,21 mm vastagságú fonott dobóelőke van. Ez követi, illetve erre van feltéve egy inline zsinórvezetésű kosár. Név szerint a pellet féder dart kosarak közül a 4 bordás, abból is a 65 g-os. Azért kell ilyen nagy öntömegű kosár, és úgymond ilyen kicsi befogadó képességű és méretű kosár, mert ez központos, tehát ennek a gombócot, hogyha rágyúrjuk, akkor ennek a közepében lesz egy masszív kis mag, ami biztos, hogy befelé húzza a végszerelékünket, illetve hát a zsinórunkat. Ezért nem jó egy könnyebb kosár, hiába tudunk rá mondjuk nagyobb gombócot tenni, aminek az össztömege már nagyobb lesz, mint amit erre teszünk, mert egész egyszerűen nem lesz központos a súlyeloszlása, és ezért nem fog annyira szépen messzire és pontosan repülni. Ezért kell ez a 65 g öntömegű kosár ide. Ez alatt van egy tungsten swivel bead, ugyanolyan, mint a metod végszerelékeken, és ez egy forgóval van lezárva. Egyszerű ez a végszerelék, tehát nem kezd túl kombinálni, de meg kell hozzá találni a megfelelő kosarat, hogy az etetés ne csak távolra történjen, hanem pontosan is. A végszerelék, amivel most horgászom, egy 55 g-os Dart Pro kosárból áll. Ez ugye elég nagy méretű, mert XL-es méretű, tehát ebbe fér azért bőven etetőanyag, de mégis könnyedén és pontosan megdobható vele ez a 95-100 méteres távolság, és ebben a szélcsendes időben még simán fixálható, stabilizálható is. Ez alatt van a már szokásos tungsten swivel bead, SS méretű, majd ezt követi egy forgó, egy 8-as méretű forgó, és ebbe van belehurkolva a horogelőke. Ez ilyen esetben fonott, ugyanis ezen a vészterületen lehet fonottat használni, és ugye a dobóelőke is fonott, az 0,20 mm-es Max Brax Longcast, míg a horogelőke az Max Brax 0,16 mm-es. A horog, amit itt is használok, mert elég sok helyen, ahol nagy pontyozni kell, ilyet használok, ez a Baidume Teamfeder Method Pro horog, abból is a 8-as méretű szakál nélküli változat. Ez van kiegészítve egy 10 mm-es Black normál vastagságú tüskével. Kezd felszakadozni a felhőzet. Ezzel egy időben szerintem a pontyok étvágya is kicsit alább hagyott. Azt hittem, hogy majd úgymond a derült ég és a pozitív irányba történő időjárás változás az majd jó lesz, de nem úgy tűnik, egyre aktívabb a keszeg, a pont pedig egyre inaktívabb. De most elhúzta valami jobb hal. Érdekes, hogy az a felszerelés, ami a etetés mögé van dobva, az a legutolsó etetési ütem óta csak keszegeket ad. Ez, ami pedig csak kicsit van mögé rakva, ezen ritkábban van kapás. Egészen pontosan ez 4 órát volt, mondtam is a Tominak, hogy
nincs szívem kivenni, mert mondom, ez legalább nem ettem meg a keszek, hát elhúz egy pont. És hát természetesen így is lett, úgyhogy igazán. Úgy látom, hogy egy koi pont lesz. Bíztam benne, hogy tudok itt egyet fogni, mert vannak azért szép számmal a tóban. Nem csak nagy halak élnek maconkán, hanem ilyen szépek is. Fantasztikus, gyönyörű ez a koi ponty. Olyan különleges hal. Nem elég, hogy koi, de még spanyol is. Spanyol mintás. Gyönyörű. Szépen felváltott ezt a felhős, hűvös időt. Ez a szűrt napfény. Jaj. Le is veszem az esőkabátom. Úgyhogy térjünk rá a csalikra. Hogyha 2 darab csalit kéne hoznom ide, maconkára, ez a metodpecenhoz, ez a 2 lenne az. Egyszerű választás mind a 2, ugyanis az egyik az a Tornado Wafter Red Devil, tehát ízazonos azzal az aromával, ugye, amivel kezeltem az etetésre szánt peletet és a kosarat. Míg a másik az a Forbali Wafter Sea Monster. Ebben többféle méret is van, tehát tudunk alkalmazkodni a halak kapókedvéhez, a csalitüskénk méretéhez és a horog méretéhez is. Nyilván most ugye nagyobb horog van fönt, tehát a közepes és a nagy méretű peleteket választom ki ebből. De van itt még 2 aroma is, ugye ez már képbe került, ez a Tornado Activator Spray Red Devil, ezzel lett ugye az etetésre szánt keverék kezelve. A másik pedig ugyanebben az ízben az aktivátor gél, amelyet a kosárnak az epicentrumába nyomok, és azon kínálom fel a csalit. Egyszerű egyébként ez a rendszer, mert hogyha minden apróság stimmel, akkor az eredmény nem maradhat el. Mióta bejött ez a napsütés, azóta egyszerűen nem lehet kapást elérni, de nem csak én vagyok, így ezzel az egész gát megállt. Érkeztek bojlisok, több sátorral is ők is etetnek, de hal nem nagyon jön. Most viszont valami elvitte, és el is ment. Úgyhogy szerintem, ha hal volt, már ha valószínűleg, hogy ponty volt, akkor oldalas volt, de én tokra gyanakszom egyébként. Egyszerűen, hogyha bejön ez a melegfront,
akkor sajnos maconka is megbénul. Azt el kell fogadni. Ahogy az elmúlt epizódokban is tapasztalhattátok, ebben a részben is egy csokorba szedtük azokat a legfontosabb apró cikkeket és csalikat, amelyek az adott, már bemutatott technika kivitelezéséhez nélkülözhetetlenek. Ennek most a neve Sipi őszi Red Devil nagypontyos szett. Ez áll egy darab, illetve hát egy csomag XL-es méretű Dart Pro metodkosárból, 55 g-os változatból, ez ugye szett, tehát tartalmazza a töltőszerszámot is. Áll egy olyan kosárban, amivel etettem, ez Dart Pellet Fader, méghozzá 65 g-os 4 bordás változat. Áll továbbá 2 tekercs fonódzsinórból, az egyik a Max Brax Longcast, tehát ez egy fonott dobóelőke, valamint áll horogelőkéből, ami Max Brax 16-os fonott horogelőke. Ezen kívül az apró cikkekből, ez a Tungsten Swivel Bead, a már nélkülözhetetlen tulajdonképpen, akár így is mondhatnám, áll 10 mm-es normál vastagságú fekete tüskéből, és egy csomag Carprig Swivelből. Ezen kívül a 2 doboz csali, ami ezen a horgászaton úgymond szerepet játszott, az is megtalálható a csomagban. Az egyik a Forbari Wafter Seamaster, a másik pedig a Tornado Wafter Red Devil, valamint egy flakon Red Devil aktivátorgél aroma. Ez persze már ami belefér, kis dobozkában kerül hozzátok, és kiegészítésre kerül egy általam dedikált fotóval. És mindezt természetesen, ahogy eddig is, nagyon kedvező áron tudjátok beszerezni. Novemberről lévén szó, erre a horgászatra, és hát nyilván a filmforgatásra is kétszer fél napot szántuk rá, hiszen nagyon korán sötétedik már, és reggel pedig későn világosodik. Szűkös az idő, éppen ezért úgy terveztük, hogy 2 nap fogunk horgászni, és milyen jól tettük, hiszen így legalább azt is be tudtuk mutatni, hogy milyen éles kontrasztok lehetnek az időjárás, és ezáltal a fogás tekintetében is. Míg a tegnapi napon szakadó esőben kezdtünk el pecázni, viszont ahol a kétvágyuknál voltak, ettek. Ugye tegnap hidegfront volt. Mára délelőtt még úgy, ahogy be volt borulva, aztán kisütött a nap, bejött ez a melegfront, és egész egyszerűen lehetetlen kapásra bírni ezeket a halakat. Oké, volt ma is koi pont, meg volt egy nagy hal, ami oda lett, mert kiakadt be a horog, de meg se közelíti azt, amit tegnap tapasztaltunk. Hát ennyire szeszélyes ez a nagy halhorgászat, ezt tudomásul kell venni, ha valaki kifejezetten célzottan nagytestű pontyokra horgászik, hogy rájuk az időjárás nagy hatással van. Minden esetre köszönöm szépen, hogy ebben az epizódban is velem tartottatok. Hogyha tetszett ez a film, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot, hogyha a szett nyert le a tetszéseteket, akkor szerezzétek be és próbáljátok ki még az ősszel. Hasonló remek tartalmakat pedig a Haldorado Fishing TV YouTube csatornán találtok. Decemberben pedig találkozunk. Sziasztok!